Szeretettel köszöntelek. Kristóf István vagyok. Holisztikus tudatossággal, tantrikus energiákkal, önismerettel foglalkozok, melyek a gyakorlatban tanácsadást, tantramasszást, jónimasszást, masszás tanfolyamokat, önismereti csoportokat foglalnak magukban. Most pedig szeretnék egy kicsit átfogóbban és közérthetően beszélni a párkapcsolatokon belül előforduló nehézségekről, és ezen belül a szexualitásról, valamint a leggyakoribb szexuális problémákról és ezek lehetséges megoldásairól. Ezek közül leggyakoribbak az impotencia, a korai magömlés és a frigiditás. Találkozunk az intro után. A párkapcsolat fenntarthatósága. A párkapcsolatok kialakulását, megvalósulását és fenntartását számos tényező befolyásolja. A két ember, akik mindezt megalapozzák, valamilyen módon közel kerülnek egymáshoz, majd a vonzalom által kapcsolatot alakítanak ki. Ez egy adott időpontban, a kezdetek kezdetén jól működik. Az idő múlásával ez a minőség változni kezd. A korábban egy húron pendülő, vagyis egy rezgés szinten létező emberpár kezd eltérően működni. A fontossági sorrend, az érdeklődési kör, a vonzódás egymás iránt, a közösen végzett dolgok megváltoznak. Ha ez kismértékben következik be, akkor nem olyan szintű a változás, hogy befolyásolja az együttmaradást. Ha viszont sok dologban vagy nagy dolgokban, sarkalatos dolgokban jön létre, az a kapcsolat minőségét, a kapcsolódás erejét, az összetartozás érzését rontani fogja, végül ellehetetleníteni. Szexualitás és együttmaradás. Egyik ilyen sarkalatos pontja a párkapcsolatoknak a szexualitás. A vágy, a lelki és fizikai intimitás. Ha együtt fejlődik a két ember, együttműködnek és képesek egymástól tanulni, egymásból meríteni, elfogadni a változásokat, szabadnak maradni és szabadon hagyni egymást, persze közösen kialakított rendszert létrehozva és működtetve, akkor bizonyosan sok ideig lesznek képesek együtt maradni, ehhez nyitottá és őszintévé, teljesen kitárulkozóvá kell válni. A másik esetben, amikor az egyik beáldozza magát, vagy mindkettő, és a szabadságát. Aláveti akaratát és működését a másik embernek, vagy a gyerekeinek, vagy a gyerekek kedvéért. Akkor ott áldozathozatal történik. A szabad lét megszűnik az együttmaradás érdekében. Ez igen gyakori.
Ilyenkor legtöbbször a szexualitás, mint sarkalatos összetartó erő szintén kukába kerül. A párok elhidegülnek egymástól. Mi most azonban nem erről beszélünk. Jelen esetben a pozitív változás és változtatás, a szabadon élni és élni hagyni, egymást segíteni, támogatni és ösztönözni kapcsolatról és együttlétről kívánok szólni. A párkapcsolatban a szexualitás számos dolog színesítheti, teheti változatossá, támogathatja, miáltal a két ember közötti vágy, a tűz fenntartható hosszú távon. Zárójelben említeném, hogy az elhidegülés után már nem lehetséges a felmelegítés véleményem szerint, tehát a következőkben leírtak, amíg tűzzel és vágynnyal bíró felajzott kapcsolatoknál működtethetők. A prevenció, a megelőzés mindig a legjobb stratégia. Segíts magadon! Sok dolog kerül elő akkor, amikor a változatosság segítőre szorul. Szexuális segédeszközök, szerepjátékok, jelmezek, további személyek bevonása, swinger klub és akár a tantramasszázs is szóba kerülhet. A tantramasszázs több lehetőséget kínál. Lehet úgy igénybe venni, hogy a pár egyik vagy mindkét tagja egyszerre vagy külön-külön elmegy egy-egy masszörhöz, ahol gyönyörben részesül. Ám ez a masszázs a kapcsolatunkon is emelni tud, hiszen az élmény növeli a szeretetet és a vonzalmat egymás iránt. Ez a legegyszerűbb eset. Azért egy nagyon fontos kérdés felmerül, illetve egy kevésbé fontos is. A kevésbé fontos kérdés az, hogy képesek-e egy először látott ember előtt meztelenek lenni. Ha erre nem képesek, akkor sajnos ez a lehetőség nem kínálkozik fel. Maradnak a korábban említett lehetőségek. Ám tegyük fel, hogy képesek meztelenek lenni a masször előtt, és a keze alatt mindketten. Ez esetben a másik kérdés, mely fontosabb, még felmerülhet, mégpedig, hogy féltékeny-e bármelyikük ebben a helyzetben. Arról most nem szeretnék beszélni, hogy milyen okai lehetnek a féltékenységnek, hiszen ez egy hatalmas téma lenne. De azt említeném, hogy a tantramas masszázs és az azt követő, bár kihagyható az a masszázs, intim masszázs, ez a jóni és lingam masszázs, ezen masszázsok során, bár intim helyzet alakul ki, azért ez nem szexualitás, hiszen nem közösülés és orális szex sem történik. Vagyis a gyönyör megtapasztalása nem szexualitáson keresztül megy végbe. A szexualitást a masszást követően a hálószobában már az egymás szabadságát és élvezetét előnyben részesítő pár fogja megvalósítani. Kellő feltöltődést és vágyat magával hurcolva a masszázs szobában. Fejlődj mindkettőtökért. Még egy lehetőség kínálkozik, ha már a tantra masszázsról, a jóni masszázsról vagy a lingam masszázsról beszélünk. Mégpedig ezen masszázsok elsajátítása egy kifejezetten a hálószobába a szexuális gyönyör fokozására összeállított tanfolyamon vagy oktatás segítségével. Tehát elsajátítható egy technika, amit a pár otthoni környezetében képes lesz egymással, egymás örömére alkalmazni. Persze egy ilyen tanfolyam is megkívánja, hogy képes legyen a két ember másik két ember előtt meztelen lenni és intim helyzetbe kerülni előttük. A tantra fénymag által kínált masszázsok és tanfolyamok pároknak és egyéneknek is lehetőséget kínálnak a megtapasztalás és a fogások elsajátításának területén egyaránt. A tanfolyamon elhangzó és megtapasztalható lelkiség, hangulat, életérzés, valamint nem utolsó sorban a mozdulatok és fogások egy komplex jegyzet formájában haza is vihetők, így nem vész el a megszerzett tudás, nem merül feledésbe mindaz, amit tanul és megél az, aki részt vesz az oktatáson. Szívből ajánlom mindezen örömök átélését. A jóni és a lingam masszázs otthon.
Valami kimaradt? Bizony. A tantra masszázs valójában az előszoba, az előjáték, az utána következő lingam vagy jóni masszázshoz. És most hangsúlyoznám a lingam masszást is, vagyis a férfi tudatállapotának emelkedését. A gyakorlat, a hétköznapok nem erről szólnak sok párkapcsolatban. A gyermekkorban, az önkielégítés során és egyébként a férfi beállítottsága alapján is azt tanulja meg, és gyakorolja be, hogy pár perc alatt elérje a csúcsot, és kilövelhessen egy kisebb orgazmus kíséretében. Ezzel egy alacsony energiaszinten és a mélységet meg sem közelítő tudatállapotban képes bevégezni az aktust. De ez nem lehet cél, és nem lehet elég. Legalábbis ha tartósan együtt szeretne maradni egy nővel, elfojtások és surlódások nélkül, boldognak mondható kapcsolatban. Ez pedig alkalmazkodni kell. Tanulni és fejlődni. Megtanítani a testet és a tudatot a türelemre, a lassú emelkedésre, az emelkedett állapotban maradásra több órát is akár, és az ejakulációt a legvégső pillanatig késleltetni, vagyis akár ki is hagyni. Baromság, ez hülye? Nem egészen. A nők képesek egy hosszabb együttlét során több orgazmusra is. Igen, ezt tudjuk. Csak hogy a férfiak is képesek egy hosszabb együttlét során több orgazmusra. Tapasztalatból tudom, hogy 2-3 óra alatt ezen orgazmusok száma 100 feletti is lehet, vagy folyamatosan is megélhető. Hullámzónak mondható, kicsi és nagyobb gyönyörérzeteket nyújt. A férfi multiorgazmusa nem hasonlítható össze az ejakulációs orgazmussal, de aki ennek megélése nélkül távozik, az sokat veszít, véleményem szerint. Mármint az élők sorából, amikor távozik, és ezt nem próbálja ki. És akkor ide kapcsolódik szorosan az impotencia és a korai megömlés is. Az impotencia és a nők frigiditása gyakori problémák. Ezekben segíthetik egymást, és a tantra, jóni és lingam masszást alkalmazó pároknál lassan gyógyíthatók is, ahogyan egymás terapeutáivá válnak. A lingam masszázs több fogása alkalmas a lankat, erekcióra képtelen lingam esetében is orgazmust és ejakulációt kiváltani. Lassan pedig visszahozni az erekció képességét. És a lingam masszázs szintén kiválóan alkalmas a korai magömlés késleltetésére, a lassú és fokozatos megtanítása a testnek és a tudatnak arra, hogy tartósan és sokáig erekció alakuljon ki, és egy hosszú folyamatban jöjjön létre a gyönyör állapota, multiorgazmusokkal. Mi kell ehhez? A tantra és lingam masszázs elsajátítása és türelem, valamint a gyakorlás. Értékes idő, intim együttlét. Megéri, ha ez segít örömben, gyönyörben tovább együtt maradni. Most pedig térjünk rá a jóni masszázsra. A beszámolók, a titokmentes beszélgetések alapján kimondhatom, hogy bár a nők 80-85%-a képes az orgazmusra, a 30-40%-uk színleli azt. Az alkalmi és a tartós kapcsolataiban egyaránt. Pont. Ennyi. A férfi pedig elég érzéketlen, figyelmetlen és kevésbé intuitív ahhoz, hogy ezt ne vegye észre. Ezért szükséges előjáték egyaránt 1-2 órás tantramasszázs után egy jóni masszázs, mely után természetesen a közösülés is belefér az intim együttlét végén, feltenni a koronát erre a testi-lelki együttlétre. Mit szeretnék mindezzel mondani? Azt hiszem, egyszerűen fogalmazva azt, hogy az orgazmusra nem képes, vagy csak nehezen, csak a tartós testi és lelki összeérés után képessé váló nőkkel törődni kell. Ahogyan az impotenciával, vagy a korai megömléssel küzdő férfiakkal,
ugyanúgy a frigiditástól szenvedő nőkkel is figyelemmel, türelemmel és kitartással el lehet érni a csúcsra. Sok-sok együtt töltött értékes idővel, mely az egyik, hanem a legfontosabb az 5 szeretetnél közül. És még valami. Talán még nem említettem egy nagyon fontos dolgot. A nők 40-50%-a még egy dologtól szenved, mely gátló tényezője az orgazmusuknak. Ez pedig az érzelmi elakadások, lelki blokkok, traumák által kiváltódó, a jóni, vagyis a hüvely falában, izomzatában tartósan becsomósodó, összerándult izomszöveg gyulladásából, az abból eredő fájdalmakból ered. Ebből nem egy van, sok ilyen gyulladt csomó tanúskodik a lelki nehézségekről. Nem akart közösülésekről, vagy akár elveszített mozdultokról. Mindegy egy fájdalmas pont a jóniban. Legsúlyosabb esetben még a kisujjadat sem mozdíthatod, szó szerint. A kisujj sem képes behatolni egy vaginizmusban szenvedő nő hüvelyébe, de szerencsére ilyen nagyon kevés van. A jóni masszázs elsajátítása fontos, nem csak a gyönyör elérésében és többszöri megélésében, de ezen triggerek, csomók fokozatos kimasszírozásában is. Gyakran ez több hónapig is eltart. Heti több alkalommal való gyakorlás után, alkalmazás után tűnnek el teljesen és végleg ezek. Tehát ez lehet a türelem és a szeretet próbája is akár, de mindenképpen komoly sikert fog eredményezni. Az a nő, akinek már nincsenek triggerekből, traumákból eredő fájdalmai a jóniában, olyan gyönyöröket képes megélni egy tantra és jóni masszázs által, amit egész életére megjegyez, és a szívébe zárja azt a férfit, aki ezt eléri nála. Tehát, kedves hölgyek, kedves urak, tudjuk már, hogy mi. Tudjuk már, hogy hogyan. Tehát miért is ne? A szexualitás ne egy elfojtott, negatív megtapasztalásokon alapuló tabu téma legyen a jövőben. Mert a párkapcsolatok fenntarthatósága nagyban múlhat ezen. Beszéljetek róla. Beszéljétek meg. Akár a barátokkal. Ne a legújabb autókról, a divatos ruhákról, frusztrált tanárokról, az időjárásról és a filmekről, meccsekről csevegjetek elsősorban. Beszéljetek egymás szexualitásáról, a lehetőségekről, adjatok egymásnak ötleteket, beszéljetek magatokról. Ezzel a szívetek is nyílik, és több szeretet érkezik és áramlik a jövőben, ami a társadalom, az egész emberiség javára válik. Hidd el nekem, ha nem is hiszed. Akik feliratkoznak a Tantra Fénymak hírlevelére, azok először egy ajándék PDF füzetet kapnak a párkapcsolatok javítására szolgáló javaslatokkal. Ezen kívül a holisztikus tudatosságot, a tantrikus szemléletet segítő leveleket és cikkeket küldök még rendszeresen ezekben a hírlevelekben. Érdemes feliratkozni. Szeretettel ölellek benneteket. Köszönöm a figyelmet.